Sziasztok, jó reggelt! 2025. szeptember 13-a. Teplice. Átmutom? Igen? Jó. Nem, azt kettőt kell csak, ezeket nem. Oké. Lehet? Ajtó le volt zárva. Igen. Veszed? Igen. Kicsit beszorult. Okés. Okés. Jó, ponyát visszaakasztom, telefont rakd vissza a helyére. Annyi. Bacskai Sándor. Vác. Pontos időt mondjál, majd légy szíves. Récing. Pigeon. Pontos idő. 6 óra 56. Akkor 7-kor startolunk. Aha. Jó. Jó reggelt, készítettek sikeresen? Igen, pont ebben a pillanatban engedtem. Igen. Még ott vannak a hegyek fölött. Igen, itt vannak fönt pont még. Igen, még ott vannak a hegyek fölött. Persze. Persze. Még mindig megy a felvétel. Még veszem. Gabinak. Jó, oké, csá. Igen, már én is csináltam, ugye? Jó. Szia. Itt vannak szépen. Most fogtam őket. Egy bolyba vannak. Nagyon gyönyörűen mennek. Hát ezek gyönyörűen elmennek. Jó volt, nekem nagyon tetszett. Aha, még itt vannak, látod? Aha. Hát nem itt, az már ott van. Hát de messze. igen. Na most a fába belemennek. Aha, Jó az már. szépen. Jó. Szuperül kistartoltak. Nincs egy se. Nincs. Üres mindenhol. Nagyon szépen. Mindenkinek szuper versenyzést és veszteségmenteset. Sziasztok! Itatás megtörtént. Megvan. Minden előkészítve. Oké. Első is tele van.
állányra. Elő. Rájuk benne, hogy Jó. ezt a napon szabad nézni. Aha. Mindenhol van víz, vitatóba. Utazva a izélpolgát is. Azt már az előbb megnéztem, azt is. Abba is előkészültünk. Precízen. Megvan? Semmi pára. Aha. Kávézunk, cigizünk. Ja. Terminál. Állánytál. Felállítjuk még. Ja. Hogy idő remek. Ennyi. Sziasztok, jó reggelt! 2025. szeptember 13-a. Teplice. Vághatom? Igen? Ja. Nem, azt kettőt kell csak, ezeket nem. Oké. Lehet? Ajtó le volt zárva. Igen. Veszed? Igen. Kicsit beszorult. Okés. Okés. Jó, ponyát visszaakasztom, telefont rak vissza a helyére. Annyi. Bacskai Sándor, Vác, Pontos időt mondjál, majd légy szíves. Récing, Pigeon. A pontos idő 6 óra 56, akkor 7-kor startolunk. Aha. Jó. Rendesen tudják, basszus. Idő? Ja, nézem. 6 óra 57. Jó, készülődjünk. Nyitom erről az oldalról, meg arról van. Még ne? Nem? Pontosan kéne 57 volt pont, nem? 57 volt. Hát én már nem bírom megnézni, majd te nézed az időt. Nézd meg, megy a videó? Szuper, nem? Megy, igen, ott vagy rajta. Oké. Hol az óra? Azt nem bírod már megnézni, mert akkor elnyomódik. 1 percen megy a videófelvétel. Aha, oké. Várjál, én is hagyj menjek oda. Persze. Mehet? Mehet. 2, 3, is.
maradt egyszer. Jó. Megnézzük. Aha, jöttek kifelé. Én még felnézek. Jó. Nagyon szuper, mindegyik kiment. Jó, oké. Szuper volt. Jó reggelt, készítettek sikeresek? Igen, pont ebben a pillanatban engedtem. Igen. Még ott vannak a hegyek fölött. Igen, itt vannak fönt pont még. Igen, még ott vannak a hegyek fölött. Persze. Persze. Még mindig megy a felvétel. Még veszem. Gabinak. Jó, oké, csá. Igen, már én is csináltam, ugye? Jó. Szia. Itt vannak szépen. Most fogtam őket. Egy bolyba vannak. Nagyon gyönyörűen mennek. Hát ezek gyönyörűen elmennek. Jó voltak, nagyon tetszett. Aha, még itt vannak, látod? Aha. Hát nem itt, az már ott van. Hát de messze, igen. na most a fába belemennek. Aha, Jó az már. szépen. Jó. Szuperül kistartoltak. Nincs egy se. Nincs. Üres mindenhol. Nagyon szépen. Mindenkinek szuper versenyzést és veszteségmenteset. Sziasztok!